No, csúcsos kacok, ebben a videóban itt vagyunk a Driving Ride-ban. Ja, és ez egy olyan játék, hogy csinálni kell mindent. Fuck nigga. Látok. Szerintem üljünk be. X. Látok. Petrol. Már csak egy petrol, de mindegy. Jó, most a jó a hangja. Várjatok, itt kell még beletennünk. Ezt már kijelentettük, azok még nem tudom miket. Ha találok valamit, akkor biztos, hogy azok. Itt van, találtam. Hűtő. Aj, de jó ízok. Menjünk a ladával. Menjünk valahova. Takarodjunk. És megsajjunk. Get up. Ezt gyors kicseréljük a kereket. Takarodjál le. Innen. Kicseréljük a kereket. Így. Így szerintem zseftele. Aha, csak fullodozik. Mert láttam, hogy akadozik a kerék, azért csarítom ki. Hát még csak 80 kilométernél vagyok. Ja. Csak remélem nem dobban szét a motor. 2 petrol. Látok. Jó, kell petrol. Petrol. Open. Na, gyere. Kell bele petrol. Jó, kell bele. Biztos több van. Igaz? 12 petrol, igen. Csak nem akartam egy gyors későt. Kell felállni, mert 10-68 energia. Petrol! Hogy ment legjobb petrol? Adja kaját. Ketet, kiesett a kaja. Kifogás. Le fog alni. Jó. De szeretem. Valaki fél szarba. Szeretem. Aha, 0 olaj. De gyorsak már be a játékba. De gyors vagyok! Ki kell rügyessük ezeket. De úgyis jobban tudok mindek mentől játszani. Jó, ezek üresek. Ezek mind üresek.
Áj, de rossz a hangja! Ó, amúgy kidurrant a... Ne! Ne! Csapban be, négyes be! Mi van? Valamit kiejtettem. Shit a faka. Valamit kiejtettem. Shit a faka. Shit a faka. Valamit kiejtettem. Jaj, most szaladnom kell. Ott az nagyon messze van. Csak olyan az új NBA szasz. Legyen 260, mert nagyon lapkolok. Legalább kaja van. És csak ennyi is lett volna ez a videó. Látjátok, figyeljétek majd. Figyeljétek. És nem indul be, tesó. És csak ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, nyomj egy lájkot. Ha nem, akkor sem egy lájkot, még kiviszik ezt az utolsót. Mi a szar ez a... Add belok. És csak ennyi is lett volna ez a videó. Tetszett, nyomj egy lájkot, és ha nem, akkor sem egy lájkot. Spread like. Hát van, csasztok.